Tomi, ezt így meg, jó, szóval ezt így meg, és... Ugye, oda vagy boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot, vendég, boldog szülinapot. Jól megfogalmaztad? Na, hát milyen? Ez a szépás gyertya! Milyen? Az a másik, a másik. Az a majdnem, fújjad! Fújjad, nagyon! Istenem, mikor lesz már ennek vége? Soha. Igen, mert nem tudja tudni. Tényleg ez mi? Rossz a fújókát! Ez még cikázik is. Jaj, Tomira lágult! És elfújt! És csak elfújt! Rendes, azt vízbe kell nyomni, azt ne fújt, szagyégjál le. Vízbe kell nyomni. Az nem lehetett. Benyomod te? Vigyázz. Gyorsan. És még most is ég, de... Nem olyan azért. Várj. Majd és újra, igen. Sikerült. Épp hogy sikerült. Én mit Hülyél. Nem, én máskor ezt Minden éppen.